A horgász és barátja Robert május közepén ugyanott folytatták, mint ahol április végén abba hagyták. Majdnem ugyanott. Ugyanis közben annyit emelkedett a folyó vízszintje, hogy a partjára kiülni már nem lehetett, így csónakból vették üldözőbe a halakat. Abban a mellékágban, ahol jó 2 hete még a gém könnyedén átgázolt, anélkül, hogy vizes lett volna a hasa, most csónakázni lehet. Abban a sekély vízben, ahol nemrég még hemzsegtek a nagytestű amúrok, most közel 2 méterrel magasabb víz hömpölyög. Természetesen már nyoma sem volt itt a halaknak, meg kellett hát őket keresni. A mellékág egyik szegletében halmozgásra lettek figyelmesek. Ígéretesnek tűnt a terep, így ideje volt a horgokat bevetni. Robert első dobása máris kapást eredményezett. Vajon ki küzd a zsinór végén? Ez egy kölyökponty, mutatja büszkén Robi. Na várj csak, barátom, én mindjárt fogok egy nagyobbat, dünnyögte az orra alatt a horgász. A jó időnek köszönhetően a nyárfa sem tétlenkedett, és milliónyi apró pihés magját indította útjára a szellők segítségével. Ha ez rátapad a zsinórra, kacifántos szavakat csal elő a horgászok szájából. Robert újabb halat akasztott, és izgatottan mondja, hogy ez amúr lesz. Biztos, hogy amúr lesz. A rövid fárasztás után kiderült, hogy ez egy újabb, bár az előzőtől termetesebb ponty lett. Se baj, ennek is örülünk. Ugye, Robi, örülünk? A horgász is megakasztotta első halát. Olyan erőteljes volt a kapás, hogy joggal bízhat benne, ez sem lesz kicsi. Már csak az a kérdés, hogy ponty vagy amúr. A burványok és a felcsapó halfarok gyorsan elárulják ők elmét. Egy szép tőponty szeretett volna közös fotót vele. A megáradt folyó a nemrég még száraz lábbal is megjárható mellékágakat éltető vízzel töltötte fel. A víz nem túl mély, éppen csak ellepi az ebező tollát, de már is hemzseg benne az élet, és birtokba vették a halak is. A csónak zajától megrémült amúr a vízből 2-szer is kiugrott, majdnem a parton landolt. Ez amúr? Dehogy, ez egy busa. Te vak vagy, ez amúr volt. A 2 jó barát azóta is ezen vitatkozik. Hát, kedves nézők, döntsék el önök, hogy mi volt ez. Jó lenne már olyan helyet találni, ahol be lehet a végszerelékeket dobni. Talán itt jó lesz. Vajon maradt még itt hal? Vagy elmenekült az összes? Egy biztos, ebben a kis csatornában elbújva, a halakra várva kapás nélkül is élmény a vízen lenni.
Menni kell tovább, mert a halak dobástávon kívül mutatták újfent magukat. Óvatosan lopakodva, hát ha nem zavarják el őket. Ez olyan jól sikerült, hogy az óvatos hódot sem tudták elriasztani, de halat mégsem tudtak itt fogni. Új hely, új remények. Tanulva az előző helyek hibáiból, most nem rontanak ajtóstól a házba. Ahol lehet, partról próbálják felderíteni, merre járnak a halak. A felkavart iszapfelhő arról árulkodik, hogy ezek bizony a part mellett voltak. Kizárólag csónakos horgászatra készültek, még egy bottartót sem hoztak magukkal. Itt viszont érdemes lenne partról is bedobni. Se baj, Robert ezt a problémát is megoldja, és kifaragja a tökéletes parti bottartókat. Hát ha nem is tökéletesek, de a célnak megfelelnek. A felmelegedett sekély öbölben szinte a lábuk előtt úszkálnak a halak. Alig pár méterre kell csak bedobni. A hatalmas árnyak szellemként suhannak el előttük, felborzolva minden idegszálukat. Hogyan lehetne ezeket megfogni? Minden mozdulatot kétszer is meg kellett gondolni. Óvatosan, csendben kell mindent csinálni, bízva abban, hogy egyszer csak az egyik árny bekapja a felcsalizott horgot. Jaj, ugye nem a hód fogja felvenni a csalit. Itt a kapás. A horog jól ült, megvan a hal. Keményen küzd, nem adja könnyen magát. De az erős felszereléssel és a felkészült horgásszal nem bír el. A nap eddigi legszebb pontja. Méltó küzdelem, jó csata volt. Nőj még nagyobbra. Aki a Dunán horgászik és egy kicsit is nyitott szemmel jár, olyan dolgokat láthat, amelyeket máshol keresve sem talál. Itt a félénk őzek fényes nappal is megmutatják magukat, és önfeledten lubickolnak. Egy újabb, mozgalmas, élménydús nap volt ez, amelynek minden percét élvezték. A Duna még jobban megáradt, mint májusban, a zöldár most tetőzik az öreg folyón. Megtelt vízzel az összes mellékág és holtág. A halak kiúztak az ártérbe, és végre leívhattak. Terített asztallal várja itt a folyó a régi és a hamarosan kikelő új nemzedéket. Mit lehet ilyenkor fogni? A főmederben, ahol hömpölyög a víz, szinte semmit. Az öblökben és mellékágakban, csak a part szélén, az elárasztott növényzetben lehet jó esetben kapásra bírni a halakat. A nyílt vizen pedig talán a busákat. Erre pályázik most a horgász. A
A megemelkedett vízszint miatt a legtöbb parti hely víz alá került, nem könnyű helyet sem találni. Végre egy jó terület, de már elfoglalták ezt is. De figyelj, van elég nagy hely, hogyha gondolod ülni. A horgásztárs azonban segítőkész és megosztja helyét. Persze, jó horgász. Köszönöm. Igazán nincs. A széles nyiladékban mindketten elférnek kényelmesen. A jelentősen megnőtt vízszint miatt mindent előről kell kezdeni. Hiába ismerős a hely, hiába horgászott már itt. Ez most egy új hely. Újra fel kell deríteni, hogy mi van a mederben, milyen mélységben, milyen távolságban vannak a halak. A legtöbb halat a 4 méter körüli vízmélységben mutatja a szonár. Itt van a mederfenék közelében és víz közt is több termetes hal. Ez a vízmélység ideálisnak tűnik. Nem is túl mély, nem is túl sekély. Ez a parttól mindössze 25 méterre található. Ezt a távolságot hajszálpontosan ki is méri mindkét bottyán. A busázáshoz jól felhőző etetőanyagra van szükség, amelyből bekeverve legalább egy vödörnyi kell, ha több órán át szeretnénk ezt művelni. A horgász nem sajnálja a halaktól, hatalmas gombócokkal jól megalapozza a helyet. Egy ilyen nagy gombóc bevetéséhez erős, rugalmas botra van szükség. Különben darabokra törik a nagy súly alatt. A horgász azonban felkészülten érkezett, a felszerelésen garantáltan nem fog múlni. A csali mindössze 2-3 szem, a horgot megemelő technopufi. Ezt a kosárból kioldódó etetőanyag felhővel együtt szippantja be a nagyszájú planktonevő. A kosárba újabb nagy adag kaja kerül. Még egy óra sem telt el a megérkezéstől számítva, és már csobban is a vízben a felcsalizott horoggal együtt a kosár. Fontos a pontos etetés és horgászat, ezért ezt meg kell jelölni a zsinóron, hogy mindig visszataláljon az alapozó etetés helyére. Csupán egy bottal horgászik, pedig 2-vel is horgászhatna. A busázásnál megtapasztalta, hogy a 2 bot csak bonyodalmat okoz, nem növeli a halfogás esélyét. A 2 végszerelék előke hossza azonban különböző, amely lehetőséget biztosít a folyamatos próbálkozásra. Így gyorsabban megleljük, hogy melyik vízrétegben lehet őket végül megfogni. Eltelt már több mint 2 óra. Volt már olyan, hogy első dobásra kapás érkezett. De ez a nap nem az a nap. Nagyon nem az. A horgásztárs is megunta, egyetlen kapás nélkül megúszta. Vastagon beborítja a vízfelszínt a nyárfaszösz, amely alatt hatalmas árnyak bújnak meg. Lehet, hogy ezt szürcsölgetik, ezért nem akarnak a horog közelébe úszni.
Késő délután egy futózápor söpört végig a Duna mentén, felfrissítve a levegőt, a vizet, és talán mélyebbre tolva a busákat is. Ha valami, akkor ez biztos, hogy változást kell, hogy hozzon. Vagy mégsem? Majdnem 6 órája horgászik aktívan, és egyetlen kapást sem tudott még kicsikarni. Vajon mi hozhat változást? Mit kellene másként csinálni? Meddig érdemes még horgászni? A válaszra a naplemente pillanatáig kellett várni. Ahogy a horizonton lebukott a nap, abban a pillanatban karikába görbült az erős bot, majd megkezdődött az ismeretlen, de rendkívül erős ellenfél fárasztása. Megérkezett. A partmenti akadók miatt nem lehet kockáztatni. A hal biztonságos szágba terelése érdekében vízbe kell érte gázolni. A horgász egy percig sem tétovázott. Ez bizony busa, de nem az aprók közül való. Iszonyatos erővel küzd, nem akar partra kerülni. A sorsát azonban nem kerülheti el. Megvan, szágban az óriás. Óriási. Tökéletesen akadt a horog, nem volt esélye leakadni. Ekkora szája van, nézd. Ebben a hatalmas szájban nem csak a horog, de még a horgász keze is elvész. A csata végén még a horgász is megdöbbent, hogy mekkora hal került a szágba. Ez eddig a legnagyobb fehér busafogása. Ezt megemelni és a kamerának megmutatni nem egyszerű. Biztos, hogy veri a 20 kilót. A legyőzött ellenfélnek mindig jár a tisztelet, és a kíméletes bánásmód még akkor is, ha nem nyerheti vissza szabadságát. Evés közben jön meg az étvágy. Talán érdemes még egy kicsi időt rájuk szánni. Talán most kezdenek el a mederfenéken is aktívan kaja után kutatni. Az áradás sem állt meg. Ennyit áradt a víz. A horgászat időtartama alatt tovább emelkedett a folyó. A szárazon leszúrt nyíltartó is víz alá került. Nos, nem eszik olyan forrónak ását, hiába a nagy lelkesedés. A kitartás már elnyerte jutalmát, amely egyetlen kapásban és egy hatalmas busában teljesedett ki. A Duna úgy döntött, hogy ma nem ad többet. Teljesen besötétedett már. Jókedvel és energikusan távozott, hiszen örökre emlékezetes marad ez a nap is, amely eredménye egy újabb személyes rekord lett.
Júliusban sem lett kisebb a folyóvíz szintje, sőt, a jó parti helyek továbbra is megközelíthetetlenek maradtak. Se baj, a horgász és gyermekkori barátja Zoltán, akivel a közös vállalkozásukat alapították, csónakból próbálják megtalálni és megfogni a halakat. Zoltán is a Duna szerelmese. Imádja a száguldást, a szabadságot, amit a folyón a csónakos horgászat kínál. Gyakorta az sem zavarja, ha nem fog semmit. Néhány kör a Dunán már annyira feltölti, hogy számára az is elég. Jól ismeri a környék haltartó helyeit, de a megáradt, zavaros vízben ezek sem úgy működnek, mint szoktak. A folyó a főmederben rendkívül gyors és zavaros. Hatalmas fákat sodor magával. Ahol tudta, már a partot is megbontotta. A legmerészebb partifáknak ezzel megpecsételődött a sorsuk, mert a talajt a gyökerük alól kimosva a hullámsírban végzik. Kapaszkodnak még, de nem kérdés, hogy ki nyer a végén. Az utóbbi években Zoltán csak ragadozó halakra horgászik. Kuttyogató és harcsafogó tudományát egész magas szintre fejlesztette. Az ő módszerével próbálnak a bajszosok közül kifogni néhányat. A nadályokkal feldíszített klong tízerrel szeretné a horgász a horogra csalni őket. Följebb egy fél méter. Egy olyan 2 ragot bízni tudtam. A kuttyogató öblös hangja messziről hallható. Ez a hang felkelti és felpesdíti a környék harcsáit, amely a táplálkozó felszín közelében zsákmányát elkapó fajtárs buffanó hangjához hasonlít. A szonár tökéletesen mutatja, ahogy a felpiszkált táplálék után kutató harcsák kerülgetik a csalit. Itt még több van belőlük. De lám, milyen ügyesen elkerülik a horgot is rejtő csalit. Ez mind harcsa? Ez mind harcsa. És ott van a horognál, oda megy és nézd meg ott. Körbekölik a horgot. Följött teljesen a kutyog a fához, láttad? Aha. A forrásához fölment. A botspitz nem jelez kapást. Gyakorta hiába a jól felszerelt csónak, a szonár, a profi felszerelés. Minden nap más, minden nap új kihívás a Dunán, ami tegnap működött, ma már nem. Ezért is szeretik mindketten az öreg folyót. Zoltán megmenti a hazabecsületét, és bemutatja, hogyan is kell végre megfogni egy harcsát. Vagy inkább harcsácskát.
gyönyörű halacska. Az erős felszereléssel, amellyel akár egy 100 kg feletti harcsa is csónakba kényszeríthető lenne, nem sok esélye volt. A szonár sokkal nagyobbakat is mutatott, de azok látványosan elkerülték eddig a horgot. Új terület felé veszik az irányt, hát ha ott nagyobb sikerrel járnak. Megpróbálják a csónakot a mederben lehorgonyozni, amely ebben az erős sodrásban nem is olyan egyszerű. A víz alá került parti növényzet nagyon csábító. Rablás is volt a szélében, ezért álltak meg a horgászok. Csak onnan a fák elől, a bozótosnál. Végig, aha, és addig a sarokig. Onnantól nem szabad eldobni, odaig, ameddig növényt látsz. A part szélébe kidobott műcsalit ellentmondást nem tűrően ragadta meg valami. Nem lehetett a kapást elhibázni. Az erős sodrás is a halat segíti. Nem könnyű a csónak közelébe kormányozni. Ez egy szép süllő. Fényes nappal a déli órákban a legritkább esetben akad horogra. Számítottál erre? Hát ez egy komoly meglepetés volt. A Duna mindig tartogat meglepetést. Ez a rendkívül gyorsan áradó víz, egy szép fülű ajándékozott meg. Vagy húzódnak ki a part szélébe a kis halak után, kaját keresve. Vajon csak egy eltévedt egyed volt, vagy vannak társai is? Zoltán gyorsan megadta a választ, Megvan. hiszen most ő vágott be. Fék! Nagyon gyors kiveszem. Vajon mibe görbül bele így a finom pergetőbot? Mi zizegteti fékjét? Mi küzd a horgon? Ez egy újabb harcsa, de ezúttal pergetve. Ez sem túl nagy, de sokkal nagyobb élmény volt így megfogni, mint a bivajerős cuccal. A gumicsalikat folyamatosan cserélgetve próbálkoznak, hát ha van még itt éhes ragadozó a növényzetbe megbújva. Újabb koppintás a boton, és ez is megvan. A fejrázásokból ítélve ez is süllő lesz. Az ám bizony, és nem is lesz rossz. Még egy tüskés hátú a csónakban, most már biztos, hogy többen portyáznak itt. Az élénk színű, kisméretű gumicsalira kapott. De neki is szerencsés napja volt, mert úszhatott is tovább. Ha egyszer egy üzlet beindul, nincs megállás. Ha rákap az ember a dolog ízére, egyre nagyobb elánnal és lelkesedéssel csinálja azt. És mindig ott van a végén a kérdés, vajon mi kapta be? Valahogy az baj lesz, vagy másfajta. Süllő lesz ez is? Nem. Egy újabb ragadozóhal, Balin vette fel a kis gumit.
Nem könnyű még a tarkóját sem átérni az izmos, erős halnak. De sikerül őt is csónakba emelni. Az egy nagy öreg balin. Öreg, sokat megélt példány, nem kérdés, hogy neki is a Dunában a helye. És lám a napnak még nincs vége, a ragadozók sem fogytak még el. Neki is megvan? Olyannyira, hogy mindketten egyszerre fárasztanak. Micsoda? Ez nagy hal. Tényleg? Biztos, hogy írt. Hogy ezek milyen halak lesznek, már megtippelni sem merik, mert bármi lehet. Az egyik már biztos, hogy süllő. És a másik? Annyi süllő van, szóval nem is tudom számolni. Ilyen nap. Zoltán hala is süllő. A méretük is teljesen azonos. Milliméter egyformák. Nézd meg! Valószínűleg egyívású testvérek. Ahogy a nap előbújt a felhők mögül, ahogy egyre magasabbra kúszott az égbolton, úgy értek véget egyik pillanatról a másikra a partszéli ragadozók kapásai. De ezt egy cseppet sem bánták, hiszen jókor voltak jó helyen, pont akkor, amikor a Duna adakozó kedvében volt. Emlékezetes, harcsás, süllős, balinos nap volt ez. A felkelő nap első sugarai már a vízparton találták a horgászt. Igyekezett, hogy a legjobb, kora reggeli időszakban bevethesse horgait. Az ártéri erdő sűrűjén átvezetett az út a helyhez. Nemrég még ilyen magas volt itt a Duna vízszintje, elárasztva a teljes erdőt. Most egy kőrugany mögött visszaforgó, meglassuló vizet szemelt ki a horgászat helyének. Gyorsan bekeveri az etetőanyagot, amelyhez tesz bőven ízletes nagy falatokat is. Hát, ha felkelti és leköti ez a környék termetes halainak a figyelmét. Ez a kis leszúrt fagai jelzi az aktuális vízállást. A Duna most is erősen árad, szemmel látható, ahogy igyekszik az ártér felé. A horgász már sejti, hogy ebből hosszú ideig tartó horgászat nem lesz, mert könnyen csapdába kerülhet. Ha kiönt mögötte is a folyó, menekülni kell. Az erőteljes áradás azonban a halakat is nyugodtabb részek felé tereli. Kapnak bőven finom eledelt. Az erős bottal bedobott nagy gombócok képezik az alapot. Az áradó, zavaros folyóban mire lehet ekkor számítani? Mit lehet ekkor fogni? Előre nehéz megjósolni.
Horgászat szempontjából nem épp a legjobb időszak, de olyan halakat terelhet horgunk közelébe, amelyekkel máskor esélyünk sem lenne összeakadni. A horgászhely előtt lassan áramló vízben lehet állóvízi végszerelékkel és pop-up csalikkal is próbálkozni. A megtöltött metód kosarat az alapozó etetés közepébe dobja, ahol 6-7 méter a vízmélység. Míg a bordás kosárba gyúrt nagy gombócot az elárasztott nyírfa csemeték közelébe. Itt talán 1-1,5 méter lehet csak a vízmélység. Melyik lesz az eredményesebb hely? Hamarosan kiderül. Az áradó folyó újfent éltető vízzel töltött fel minden mellékágat és holtágat. Ameddig a szem ellát, mindenhol víz, víz és víz. Ennek azonban nem mindenki örül. A hangyák is igyekeznek minél magasabbra, biztonságos helyre menekülni, ahol már nem érheti el őket a megáradt folyó. A spitz már is kapást jelez. Az elárasztott növényzet szélébe kidobott végszereléken jelentkezett be valaki. Nem árt a féket is ellenőrizni, nehogy a megugró hal letépje a vékony horogelőkét. Még mindig nem tudni, hogy mi lesz ez. Most árulta el magát. Ez bizony egy nagy dévérkeszeg. Jogos a horgász öröme, hiszen ez egy kapitális, érintetlen dunai dévérkeszeg, amely ma reggel még nem is sejtette, hogy kivel fog találkozni. Ha a partszéli sekély vízből jött a hal, akkor oda kell újfent visszadobni, hát ha nem egyedül jár. Alig egy órája horgászik, és a víz már körbevette. Lehet, hogy gyorsabban véget ér ez a horgászat, mint tervezte. Már csak egy kis földkupac maradt, amely még szárazon van.
Pedig a halak itt vannak. Sőt, még egy szemtelen ponty is megmutatja magát. Kapj el, ha tudsz. Menti az írháját mindenki az áradó víz elől. Van, aki ezt gyorsabban, és van, aki ezt egy kicsit lassabban teszi meg. Végre újfent horogra akadt valami. Ezúttal egy bagolykeszeg, majd egy kisebb dévérkeszeg látogat ki a partra. A metód végszerelék helyébe feltett hosszú előkés folyóvízi végszerelék és gilisztacsali keltette fel a figyelmüket. Nem lehet tovább maradni, nincs értelme kockáztatni. A Duna olyan gyorsan árad, hogy már a kivezető utat is elöntötte. Nem kalkulált azzal, hogy bő 3 óra alatt több mint 20 centimétert árad a folyó, teljesen körbevéve a horgászhelyet. Nem maradt más hátra, mint összepakolni és távozni, amíg lehet. Minden rosszban van valami jó. A délután és az este így szabad maradt. A horgász és családja a főváros felé vette az irányt, és közösen nézték meg minden idők talán legszebb tűzijátékát. A látvány ámulatba ejtő volt. Ennek nem is lehetett volna méltóbb helyszíne, mint a Duna és az azt körülvevő városrész. Másnap hajnalban a nagyváros zaját maga mögött hagyva újfent a vízen volt. De ezúttal nem kockáztatott, meg sem próbálta a parti horgászatot. Csabával, régi horgász barátjával ültek a csónakba, hogy a Duna egyik mellékágán próbáljanak meg halat fogni. Csaba napok óta etetett egy ígéretes helyet, ahol sikerült már néhány szép pontyot fogni. Látott itt már nagy testű amúrokat is, de nem sikerült azokat horogra csalni. Barátjától várta a segítséget, hogy miként lehetne őket megfogni. Ez a mellékág csak a Duna magas vízállásánál kap vizet, és vele együtt egy csomó halat is. De ekkor a környék egyik legjobb horgász helyévé válik. Csaba is sokat tapasztalt és tanult ebben a szezonban is. Kezdetben hitetlenkedve fogadta, hogy egy ízes gumi kukorica fogósabb lehet, mint az eredeti. A halak megadták neki is a választ. Nem véletlen, hogy szinte csak ezeket a csalikat használja már ő is, ha pontyra vagy amúrra horgászik a vadvizeken. A víz bár folyik, de mégsem annyira gyorsan, hogy a nehéz metód kosarat elsodorja, így tökéletesen használható itt is.
Erről beszélt korábban Csaba. Ez bizony egy amúr volt, amely valamitől megriadt. Őt és társait kellene valahogy megfogni. A csendes víztükör nem árulkodik arról, hogy milyen gyorsan is folyik a mellékág vize. A tempósan sodródó fatörzs elárulja annak sebességét. Csabának kapása érkezett. A gyakorlott horgász gyorsan megmutatja az irányt a kisponcsnak. Se baj, kezdésnek tökéletes. Itt csak belefért. A fürgeponty Csaba kezéből kiugorva felgyorsította a visszaengedés folyamatát. Hát láttunk már ettől szebb visszaengedést is, reméljük hamarosan újra megmutathatja, hogyan is kell ezt csinálni. Május óta folyamatosan magas a Duna vízszintje, elöntve és éltető vízzel táplálva a mellékágakat, holtágakat, biztosítva ezzel a tökéletes területeket az íváshoz is. A frissen kikelt ivadékoknak pedig volt idejük, helyük és táplálékuk, hogy megerősödjenek. Emlékezetes év maradt 2021. Talán 10 évente van ilyen tartós, augusztusig megmaradó magas vízállás. Csaba most sem hibázott. A gyors kapásra időben reagált, de már a bevágás pillanatában érezte, hogy ez sem lesz sokkal nagyobb, mint az előző. Megy ez neked, Csaba? A horgász spiccét is rezegteti valami, jelezvén, hogy ízlik a felkínált kaja. Ideje megtudni ki. Hát, nem nagy, de... Dévér. Ezúttal egy dévérkeszeg volt az érdeklődő. Valamit változtatni kell, hogy nagyobb halat is horogra lehessen csalni. Lehet, hogy a metód végszerelék mégsem a legjobb ide. A horgász egy hosszú előkés, olmos végszereléket állít össze, amely hajszál előkéjére egyetlen spécikorn mega gumikukoricát fűz. Hányszor, de hányszor bebizonyosodott, hogy soha nem szabad beletörődni. Mindig próbálkozni, kísérletezni kell. Ha jó irányba lépünk, ha jókor váltunk, gyorsan visszaigazolják a halak annak helyességét. Ez nagyon durva, hogy rászórtad a kukoricát, egyből elkapta. Megérkezett a környék ura, az a nagy hal, amelyre oly nagyon vágytak. Szerintem amúgy lesz. De egy vadvízi amúr kiszámíthatatlan. Óvatosnak és határozottnak is kell lenni egyszerre. Ez a legkritikusabb pillanat. Vajon engedi magát szágba terelni, vagy felrobban a víz és kiugrik belőle? Csaba azonban nem most kezdte. Nem volt esélye még egy kört tenni az amúrnak. Jó. Oké.
Ügyes vagy, csapd bele. Szép mondál. Köszönöm. Remek csapatmunka volt. Erre vártunk. Olyan kövér és vaskos ez az amúr, mint egy ponty. Látszódik, hogy nem a tavasszal kifogott, lesoványodott torpedó. Az ő remek formája is mutatja, hogy táplálékban gazdag szezon van mögöttük. Ez a rövid, zömök amúr veri a 15 kilót is. A feladat teljesítve, amúr kifogva, majd visszaengedve. Szép mondál. Köszönöm. Ilyen egy tökéletes horgásznap a Dunán. A nagy kaland folytatódik. A Duna most is ránk és rád is vár.